Tarukandam Niravadi. Nityanandam bhajana Tarukandam Niravadi. Rasadamagadam Svajana Gana Savasvamadhuram. Rasadamagadam Svajana Gana Savasvamadhuram. Tadiyaka Prana Pramita Vasudha Janavapati. Tadiyaka Prana Pramita Vasudha Janavapati. Sada Premonadam Param Avaditam Mandamanasam. Sada Premonadam Param Avaditam Mandamanasam. Bhaje Nityanandam Bhajana Tarukandam Niravadi. Bhaje Nityanandam Bhajana Tarukandam Niravadi. Sachi Shunu Preshtam Nikila Jagadishtam Sukamayam. Sunapeshtam Nityanandastakam Sukamayam. Kalo Majajivo Dharana Karodama Karuna. Kalo Majajivo Dharana Karodama Karuna. Harirajnadva Bhava Jaladika Vannatiharam. Nityananda Bhava Jaladika Vannatiharam. Bhaje Nityanandam Bhajana Tarukandam Niravadi. Bhaje Nityanandam Bhajana Tarukandam Niravadi. Aye Brata Nitnam Kali Kalusinam Kim Bhavaita. Ahirattamidam Kalikarushinam Kinduvavita. Tata Prayashchittam Rachaya Yadanaya Sataime. Prayashchittam Rachaya Yadanaya Satanime. Rajanti Tvam Nittam Saha Bhagavata Mantrayatyo. Rajanti Tvam Nittam Saha Bhagavata Mantrayatyo. Bhaje Nityanandam Bhajana Tarukandam Niravadi. Bhaje Nityanandam Bhajana Tarukandam Niravadi. Yatishtam Revrata Kudu Hari Hari Ganamanisam. Yatishtam Revrata Kudu Hari Hari Ganamanisam. Tato Vasansaram Buddhitaranagayo Mahilage. Tato Vasansaram Buddhitaranagayo Mahilage. Idam Bahuspotar Atatiratayanya Patagriham. Idam Bahuspotarya Tatiratayanya Patagriham. Bhaje Nityanandam Bhajana Tarukandam
niravadi. Nityanandam bhajana tarukandam niravadi. Balat sansaram bodhi jiharana kumbhodavamaho. Balat sansaram bodhi jiharana kumbhodavamaho. Satam shriya sindhu nati kumuda bandhum samuditam. Satam shriya sindhu nati kumuda bandhum samuditam. Kalashani spurjit timyahara surya prabhamaha. Kalashani spurjiti nirahara surya prabhamaha. Bhaje Nityanandam bhajana tarukandam niravadi. Bhaje Nityanandam bhajana tarukandam niravadi. Tatam gayantam harim anuvadantam patipati. Tatam gayantam harimanuvadantam padipati. Vrajantam pashyantam svamapi nadayantam janagana. Jantam pasyantam samati nadayantam janagana. Thakur pantam santam sakaruna drigantam prakalana. Vrndavana sakaruna divantam pravalana. Bhaje Nityanandam bhajana tarukandam niravadi. Bhaje Nityanandam bhajana tarukandam niravadi. Subhibranam virak Subhibranam bratu kara sarasi jam komodaram. Viranam dhatu kara sarasijam kavadaram. Nitto vakra lokascha lita paramananda hridayam. Brahmantam madhurya aham hadayantam purajana. Bhaje Nityanandam bhajana tarukandam niravadi. Nityanandam bhajana tarukandam niravadi. Rasanamadaram rasika varasad vaishnavadana. Sadam adaram rasika varasad vaishnavadana. Rasagaram sadham Pajita tatitaram smaranata. Rasagaram saram patita tatitaram saranata. Param Nityanandastakam idam apurvam patatiya. Param Nityanandastakam idam apurvam patatiya. Tadangidvan van bhajam Svaratu nitaram tasya hidaye. Tadangidvan van bhajam Svaratu nitaram tasya
Sudatu nitaram tasya hidaye. Bhaje Nityanandam bhajana tarukandam giravati. Bhaje Nityanandam bhajana tarukandam giravati. Bhaje Nityanandam bhajana tarukandam giravati. Bhaje Nityanandam I worship Lord Nityananda, the limitless root of the tree of devotional service, as he walks with the grace of a majestic elephant. His pure, splendid beauty shines like the full autumn moon. Though he himself is the absolute truth, he is maddened with pure love for Lord Hari. He smiles as he rolls his eyes in apparent intoxication, carries a stick in his hand, in the mood of a cowherd boy, and he breaks the power of the age of Kali. Az Úr Nityanandát imádom, az odaadás fájának végtelen gyökerét. Járása méltóságteljes, akár egy királyi elefánté, s tiszta, tündöklő szépsége az őszi telihold fényével ragyog. Noha ő maga az abszolút igazság, megőríti az Úr iránti tiszta szeretet. Mosolygó szemei mámorosan forognak, kezében a tehénpásztor fiúk hangulatát idézve egy botot tart, s letöri a kalikor hatalmát. Maybe I should read the whole translation first. Hát, hogy először olvassuk a teljes fordítást. Sorry, I got misplaced it. I worship Lord Nityananda, the limitless root of the tree of devotional service. He is the abode of the mellows of devotional service, and no one can be compared to him. He is the be-all and end-all for his devotees, and the husband of Asuda and Janava, to whom he is more dear than life itself, because he is always maddened with pure love for Krishna. The foolish non-devotees cannot understand that he is the Supreme Personality of Godhead himself. Az Úr Nityanandát imádom, az odaadás fájának végtelen gyökerét. Az odaadó szolgálat ízeinek tárháza ő, akihez nincs senki fogható. Baktái számára ő a legfontosabb, és ő Vasudha és Janava férje, akik számára kedvesebb, mint saját életük. Mivel szüntelenül a Krishna iránti tiszta szeretet őrületében él, az ostoba abakták nem tudják felfogni, hogy ő maga az Istenség legfelsőbb személyisége. I worship Lord Nityananda, the limitless root of the tree of devotional service. He is very dear to the son of Sachi Devi and is worshipped by the entire universe. Out of his great mercy, he chants the holy name of Lord Hari, thus rescuing the souls drowning in the age of Kali and crushing the pride of the ocean of repeated birth and death. Az Úr Nityanandát imádom, az odaadás pályának végtelen gyökerét. Végtelenül kedves Sachi Devi fiának, és az egész univerzum őt imádja. Határtalanul kegyes, mivel az Úr Hari szent nevét énekli, hogy megmentse a kalikorban fuldokló lelkeket, s letörje az ismétlődő születés és halál óceánjának büszkeségét. I worship Lord Nityananda, the limitless root of the tree of devotional service. He said to Lord Chaitanya, "O brother, the people are all becoming infected by the sins of Kali Yuga. How will they atone for these sins? Please give them a way to easily approach you."
Az Úr Nityanandát imádom, az odaadás fájának végtelen gyökerét, aki így szólt az Úr Chaitanyához. Ó, öcsém, az embereket egytől egyig megfertőzték a Kali Yuga bűnei. Hogy fogják majd levezekelni őket? Kérlek, mutass nekik egy módszert, amelyet könnyen elérhetnek téged. I worship Lord Nityananda, the limitless root of the tree of devotional service. He went to each house in Bengal and raising his arm said, "O brother, if you will, please constantly chant the holy name of Lord Hari. If you do this, you will become free from the ocean of repeated death. Please give me this gift of your liberation." Az Úr Nityanandát imádom, az odaadás fájának végtelen gyökerét, aki házról házra járta Bengáliát, és égre emelt karral így prédikált. Ó testvérem, kérlek, énekeld az Úr Hari szent nevét. Ha így teszel, megszabadulsz az ismétlődő születés és halál óceánjából. Kérlek, szerezd meg nekem azt az örömet, hogy felszabadulsz. I worship Lord Nityananda, the limitless root of the tree of devotional service. He is the august Jamuni who forcibly swallows the ocean of repeated death. He is a rising full moon, friend of the night blooming lotus, who expands the ocean of the saintly devotees' good fortune. He is the blazing sun who extinguishes the darkness of the community of demons. Az Úr Nityanandát imádom, az odaadás fájának végtelen gyökerét. Agasztja Muni ő, aki egy hajtásra elnyeli az ismétlődő halál óceánját. Felkelő telihold ő, az éjjel viruló lótusz barátja, aki hatalmasra duzzasztja a szent bakták jó szerencséjének óceánját. Tündöklő nap ő, aki eloszlatja a démonok társadalmának sötétjét. I worship Lord Nityananda, the limitless root of the tree of devotional service. He traveled on every path, dancing, singing the names of Lord Hari, describing his glories. Without considering his own interests, he was merciful to the people, and he cast upon them his merciful sidelong glance. Az Úr Nityanandát imádom, az odaadás fájának végtelen gyökerét. Nagy vándorlásai során egyre csak táncolt, az Úr neveit énekelte és Hari dicsőségéről mesélt. Saját érdekében mit sem törődve, minden tettében az emberek iránti könyörület vezérelte. I worship Lord Nityananda, the limitless root of the tree of devotional service. He fondly grasped his brother, Lord Chaitanya's soft and beautiful lover's hand, and together they wandered here and there, delighting the townspeople with their sweet beauty. They both became filled with bliss when they gazed upon each other's lotus faces. Az Úr Nityanandát imádom, az odaadás fájának végtelen gyökerét. Nagy szeretettel megragadta öccse az Úr Chaitanya gyönyörű, puha lótusz kezét, és ahogy együtt vándoroltak mindenfelé, elbűvölték az embereket bájos szépségükkel. Mindkettőjüket határtalan boldogság töltött el, amikor egymás arcára pillantottak. These 8 verses glorifying Lord Nityananda are the abode of the mellows of devotional service, and they are the wealth of the pure devotees expert at relishing those mellows. All the fallen conditioned souls can get liberation just by remembering them. These verses are very excellent, transcendental, and unprecedented. May the 2 lotus feet of Lord Nityananda appear eternally in the hearts of those who read these verses and remember the Lord. Ez az Úr Nityanandát dicsőítő 8 transzcendentális verszak az odaadó szolgálat hangulatainak tárháza, és azoknak a tiszta baktáknak a kincse, akik meg tudják tapasztalni a hangulatokat. Minden bűnös, feltételekhez kötött lélek felszabadulhat, ha átszellemülten elénekli őket. Bárcsak az Úr Nityananda lótuszlába örökre megjelenne azoknak a szívében, akik elolvassák ezeket a verseket, és közben az Úrra gondolnak. Om Nityanandastakam Mukam karoti vachalam pangam langayate yajam Yakrivatamaham Shivaram Nityanandam Nama Om Vishnupadaya Krishna Prasthaya Bhutale Shrimate Bhaktivedanta Swami Nityananda Namaste Saraswate Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Vasvajaya Ishtarani Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaura Bhattavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare
There's a lot to say here. Nagyon sok a mondani való. I'm going to be able to start it and I'll continue. I think I'm supposed to speak on Sunday too. El fogom kezdeni, és akkor majd folytatni fogom, azt hiszem, hogy vasárnap is én fogok beszélni. But this is, as we said, a prayer composed by Vrndavana. Ahogy már említettem, ezt az imát Vrndavana írta. Anyone here read Chaitanya Bhagavat? Van itt valaki, aki olvasta a Chaitanya Bhagavatot? The Chaitanya Bhagavat was composed about the pastimes of Lord Chaitanya prior to Chaitanya Charitamrita. A Chaitanya Bhagavat az Úr Chaitanya ketteléseiről szól, és a Chaitanya Charitamrita előtt íródott. And it was very much inspired within the heart to Vrndavana by Lord mercy of Lord Nityananda, who was his spiritual master. És az Úr Nityananda inspirálta ezt Vrndavana a szívében, aki Vrndavana a lelki tanítómestere is volt. And because of the intimate relationship which exists between Vrndavana and Lord Nityananda, many times in Chaitanya Bhagavat, Vrndavana speaks out very strongly, uses some very strong words, almost in defense of Lord Nityananda. És a Vrndavana és az Úr Nityananda közötti bensőséges kapcsolatnak köszönhetően sok helyen a Chaitanya Bhagavatban azt látjuk, hogy nagyon erőteljesen szólal meg az Úr Nityananda védelmében. He uses such terms such as I'll kick in the head anybody who criticizes Lord Nityananda. Olyan erőteljes kifejezéseket használ, mint például, hogy fejbe rúgom azokat, akik kritizálni verik az Úr Nityanandát. In fact, Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur explains a little bit about this in a conversation he had with one pandit. Sőt, Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur magyarázza is egy párbeszédben egy pandittal. And he explains exactly this, what took place because of Lord Nityananda. Many people did not have faith in him. És magyarázza ezt a helyzetet, mert ugye sokaknak nem volt hite az Úr Nityanandában. Of course, he awakened faith in the hearts of anybody who came in contact with him, but some people doubted because externally he was an avadhuta. Persze hitet ébresztett azokban, akik kapcsolatba kerültek benne, de voltak azok, akik kételkedtek amiatt, hogy külsőlegesen azért egy avadhuta volt. And actually, there's even a verse in Vaishnava Tantra which describes what is an avadhuta. És a Vaishnava Tantrában van is egy vers, ami elmondja, hogy ki egy avadhuta. This verse, Anta Sakta Bahi Saiva Sabhayam Vaishnava Mata Nana Vesha Dhara Kola Vicharanti Mahitale. And this verse says that he appears to be internally like a Shakta or a worshipper of the material energy. Azt mondja, hogy úgy néz ki, mintha belülről egy sákta lenne az anyagi energiának az imádója. Externally he appears like a follower of Lord Shiva. Kívülről úgy néz ki, mintha az Úr Shiva követője volna. But still participates in the assemblies of Vaishnavas. De még mindig részt vesz a Vaishnavák társaságában. And seems to appreciate Vaishnava thought. És úgy tűnik, hogy értékeli a Vaishnava gondolkodásmódot. He does not care for any particular dress or follow any rules or regulations. Nem törődik a ruházatával, és nem követ semmilyen szabályokat. As he wanders throughout the world. Ahogy vándorol a világon. This is a definition of avadhuta. Ez az avadhuta definíciója. Another name for Lord Nityananda is Avadhuta Chandra. Nityanandának van ez a neve is, hogy Avadhuta Chandra. And in fact, when people would see Lord Nityananda, many people wouldn't even refer to him as Nityananda. They refer to him as, oh, the Avadhuta. Sokan, amikor meglátták az Úr Nityanandát, nem is úgy említették, hogy az Úr Nityananda, hanem hogy az Avadhuta. He had that kind of reputation, Avadhuta. Ez volt a híre, Avadhuta hírében. And because an Avadhuta doesn't conform to any
doesn't conform even to sometimes to scriptural standards. És egy avadúta, ő nem tesz eleget még a szentírások mutatásainak sem. In fact, Lord Nityananda is known as a renunciant. Az Úr Nityananda lemondottként volt híres. But actually it's explained that there's no evidence that Lord Nityananda actually ever took formally sannyas. De nincs nyoma annak, hogy az Úr Nityananda valaha sannyász vett volna. We have evidence that Lord Chaitanya took sannyas from Keshava Bharati. Van bizonyítékunk arra, hogy az Úr Chaitanya sannyász vett Keshava Bharati. But there's no evidence anywhere you find in Shastra that he formally took the renounced order of life. De sehol sincs nyoma annak, hogy az Úr Nityananda hivatalosan elfogadta a sannyászrendet. And he used to carry a stick, but it wasn't an ordinary, it wasn't a danda. És vitt magában egy fotót mindenfelé, de ez nem egy danda volt, egy közönséges danda. In fact, right here it says he carried a cowherd in this, I think right in the first, he carried a cowherd stick. És itt egészen azt hiszem az első versben azt olvastuk, hogy egy tehénpásztornak a botját vitte. And he was actually very much in a oftentimes display the mood of a cowherd boy. És gyakran a tehénpásztor fiú hangulatában volt. And although it's actually also described that the stick he carried wasn't just an ordinary stick, it was a metal stick. És még azt is mondják, hogy ez a bot, amit vitt, nem egy közönséges bot volt, hanem egy fénybot. Metal. That's metal. Yeah, he did this because it was similar to what plow that Lord Balaram would carry. És ezért csinálta, mert hasonló volt az ekéhez, amit Balaram vitt. Because actually Lord Nityananda is non-different from Lord Balaram. Mert persze az Úr Nityananda nem különbözik az Úr Balarámtól. Was it Sachi Sutta Hoileje, no, Vrndavana Hoileje Sachi Sutta say Balaram Hoyal Nitai. As Nityanandastakam says that Lord Chaitanya is none other than Vrndavana Krishna, and Balaram he's none other Nitai. Nityananda is Lord Balaram. Ahogy Nityanandastakam mondja, hogy az Úr Chaitanya nem különbözik Vrndavana Krishnától, és az Úr Nityananda maga Balarám. So not only when he was in this mood of an avadhuta was he carrying this stick, but he dressed very lavishly. Amikor vitte ezt a botot, nem csak ebből állt ez a vadutasága, hanem nagyon pompásan is öltözött. He would wear fancy silk-colored cloth with a turban. Színes selyemruhákba bújt és turbán volt a fején. He would wear armlets and bracelets and rings and valuable jewels that were given to him. Különféle karkötőket, karpereceket, gyűrűket, drágaköveket viselt, amiket kapott. He always had, he was chewing betel. Oftentimes would chew betel and his teeth were red. Gyakran bételt rágott, amikor piros lett a foga. He had chandan. He would often wear chandan, not only on his forehead, but in many places throughout his body. Gyakran csandant viselt nem csak a homlokán, hanem a testének különböző részein. And he would also wear these oils, very fragrant aromatic oils. Illatos olajokat is visel. And in fact, in Chaitanya Bhagavat, it's very interesting that there was one conversation. I'll get to this quote from Srila Bhaktisiddhanta in a second. There was one conversation between a student of Lord Chaitanya who later came to Lord Chaitanya and said, he said, I have some doubts about Nityananda. I didn't want to say it to anybody, but I'm going to ask you about it. Can you please tell me why does he look like this? Chaitanya Bhagavatban olvashatjuk, hogy az Úr Chaitanyának volt egy tanítványa, aki egyszer oda is ment hozzá, és mondta, hogy hát így nem akartam senkinek feltenni ezt a kérdést, de most hadd tegyem fel neked, hadd kérdezzem meg, hogy az Úr Nityananda miért néz ki úgy, ahogy kinéz? Because many people looked at him and they thought of him that he was a sannyasi, but then they would speak about him as a sannyasi. Mert sokan, amikor ránéztek, azt gondolták, hogy ő egy szanyászi, úgy beszéltek róla, mint egy szanyásziról. So this Brahmin was approaching Lord Chaitanya and saying, this contradicts my understanding of sannyas ashram.
És akkor ez a Brahman oda ment az Úr Chaitanyához, és mondta, hogy hát ez, amit látok, ez ellentmond annak, ami az én megértésem a szanyászásomról. And he actually began questioning Lord Chaitanya. It was late about Nityananda's behavior. Of course, Lord Chaitanya, it's a very, very long description of Lord Chaitanya's defense to the Brahmin, how we should be very careful not to question the behavior of Lord Nityananda. És akkor így az Úr Chaitanyának így kérdéseket tett fel az Úr Nityananda viselkedésével kapcsolatban, és aztán ez egy nagyon hosszú leírás, hogy az Úr Chaitanya megvédi az Úr Nityanandát, és azt mondja a Brahmanának, hogy ne kérdőjelezze meg az Úr Nityananda viselkedését. And he even said that we should not even question the behavior of great Mahabhagavatas. Vaishnavaya Kriya Mudra Navigi, what is it? Vigena Bujaya. Vigena Bujaya. It's very difficult to understand great Vaishnavas. He said, what to speak of Lord Nityananda? Azt mondta, hogy általában ne kérdőjelezzük meg a Mahabhagavatákat, nagyon nehéz megérteni a nagy bakták viselkedését, az Úr Nityanandáról nem is beszélve. And he warned him to be very, very careful not to criticize him, that great personalities can do things that cannot be in any way imitated. És óvaintette, hogy nem szabad kritizálni őket, mert nagy személyiségek csinálnak olyan dolgokat, amiket sehogy sem szabad imitálni. And he even quoted the verse in the Srimad Bhagavatam of how such great personalities perform very wonderful things, like Lord Shiva, who could drink poison and hold it in his throat. És idézte a Srimad Bhagavatamnak a versét is, ami azt írja le, hogy az olyan nagy személyiségek, mint az Úr Shiva, milyen különleges dolgokat tudnak csinálni, mint például mérget inni és azt a torkukban tartani. And he became known as Nilakanta because he was holding the ocean of poison in his throat. But we cannot imitate great personalities such as Lord Shiva. Innen kapta a Nilakanta nevet, mert a torkában tartotta ezt a mérget, de mi nekünk nem szabad az olyan nagy személyiségeket imitálni, amilyen az Úr Shiva. In fact, I was just listening to a lecture from Srila Prabhupada just a few days ago. Sőt, néhány napja hallgattam egy lekciót Srila Prabhupádtól. Prabhupada was explaining in his lecture, he said, nobody can tell us what cyanide tastes like. És Prabhupád azt mondta a leckében, hogy senki sem tudja elmondani nekünk, hogy milyen íze van a ciánnak. He said, who can say? Anyone can say what cyanide tastes like? Nobody can say this. mondani, hogy milyen íze van? Senki sem tudja megmondani. He says, because if you put cyanide and you taste it, you won't live long enough to say what it tastes like. Mert megeszed, akkor utána nem fogsz élni, hogy elmondd, hogy milyen volt az íze. So Prabhupada was using this example in the lecture. I can't remember why he was using the example, but I just remembered it. Nem emlékszem, hogy miért mondta ezt a példát, de emlékszem rá. So Lord Chaitanya was using this as example about Lord Shiva, that he can drink an ocean of poison, but we should be careful not to imitate him. Az Úr Chaitanya tehát az Úr Shiva példáját hozta föl, aki meg tud inni egy méregóceán, de nekünk nem szabad imitálnunk őt. And this verse was given in the first canto? No, 10th canto of the Srimad Bhagavatam, where it's described that one should not imitate the Supreme Personality of Godhead. És a 10. versben a Bhagavatamon pedig van egy vers, ami azt mondja, hogy nem szabad imitálni az Istenség legfelsőbb személyiségét. So Lord Chaitanya explained to this Brahmin who was questioning Nityananda's character and his appearance, and explained to him to be very, very careful. Don't criticize. If you criticize, then it will bring all condemnation to you. És akkor ennek a Brahmanának, aki megkérdőjelezte az Úr Nityananda kinézetét és viselkedését, az Úr Chaitanya azt mondta, hogy ne kritizálj, mert az a vesztedet fogja hozni. Then he gave a lot of evidence, more than I've described, and he told the Brahmin to go back to Navadvip, and you should fall at the feet of Nityananda. You'll get his mercy, and you'll be able to understand. És még sok bizonyítékot mondott, sokkal többet, amit eddig elmondtam, és azt mondta a Brahmanának az Úr Chaitanya, hogy menj el Navadvipbe, és borulj az Úr Nityananda lábaihoz, hogy megkapta kegyét, és majd akkor meg fogod érteni. And I bring up this point because in the second verse of the Nityanandastakam, Vrndavana Thakur says that it's not very easy to understand. People doubt the character of Nityananda. És ezt azért mondom, mert a Vrndavana, vagy a Nityanandastakam a második verszakában azt mondja Vrndavana Thakur, hogy nem olyan könnyű
megérteni az Úr Nityananda jellemét, és vannak, akik kételkednek benne. And in fact, not only was Vrndavana inspired to compile Chaitanya Bhagavat by the mercy of Nityananda, but as we know, Krishnadas Kaviraj Goswami was also inspired to compile Sri Chaitanya Charitamrita by the mercy of Lord Nityananda. És tudjuk, hogy nem csak Vrndavana kapott inspirációt az Úr Nityanandától, hogy megírja a Chaitanya Bhagavatot, hanem Krishnadas Kaviraj Goswami is Nityananda Prabhu inspirációjára írta meg a Sri Chaitanya Charitamritát. And there's that whole story in the Adi Leela of the Chaitanya Charitamrita about Minaketana Ramdas. És a Chaitanya Charitamrita Adi Lilájában olvashatjuk Minaketana Ramdas történetét, Who was a great devotee of Lord Nityananda. aki az Úr Nityananda kiváló baktája volt. Minaketana Ramdas, one time he came to the home of Krishnadas Kaviraj's brother. És aki egy nap eljött Krishnadas Kaviraj It was testvérének his a home, but his brother házába. was there too, actually. Az ő otthona volt igazából, csak ott volt a testvére is. And they were having a very big festival. Egy nagy ünnepet tartottak. And Miniketanam Ramdas, who is a very, very close, intimate associate of Lord Nityananda, appeared at that place. És Minaketana Ramdas, aki az Úr Nityananda bensőséges társa volt, megjelent ezen a helyen. And he was always calling out the names, Nityananda, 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 Nityananda. And he also behaved very, very strangely. És állandóan kiáltozta az Úr Nityananda nevét, Nityananda, Nityananda, és emellett nagyon furcsán is viselkedett ő is. When somebody would offer their obeisances, it may be found sometimes that Miniketanam Ramdas would jump on the back of that person. Amikor valaki a hódolatát ajánlotta neki, akkor időnként azon találták magukat ezek a bakták, hogy Minaketana Ramdas a hátára ugrott. And he was chanting, Nityananda, Nityananda. És kiáltozott, Nityananda, And sometimes he Nityananda. would hit him with his flute. Néha megütötte a baktát a fuvalájával. Sometimes he would slap him. Néha megpofozta. He was behaving very, very, very wild. He was it's actually described, he was intoxicated with ecstatic love. Nagyon vad volt a viselkedése, és úgy írják le, hogy az extatikus szeretet mámorában volt. And he was actually empowered by Lord Nityananda, completely empowered by Lord Nityananda. És az Úr Nityananda teljesen felhatalmazta. And when he came to that festival, he was behaving in this way. There was one priest who was offering arti, pujari. His name was Gunanava Mishra. És amikor eljött a fesztiválra, akkor egy bakta áratit ajánlott, úgy hívták ezt a baktát, hogy Gunanava Mishra. And he was offering arti, and although everybody else paid respect, Gunanava Mishra didn't stop the arti to pay respects to Minaketana Ramdas. És amikor megérkezett Minaketana Ramdas, akkor minden bakta a hódolatát ajánlotta, de ez a Gunanava Mishra nem hagyta abba az áratit, folytatta és nem ajánlotta a tiszteletét. And therefore, Minaketana Ramdas made a statement to Gunanava Mishra. He says, I see we have now another Romaharshan Sutta who failed to get up and to offer due respects when Lord Balaram appeared in the assembly. És azt mondta, hogy úgy látszik, hogy van itt egy újabb Romaharsana Sutánk, aki ugye nem ajánlotta a tiszteletét, amikor az Úr Nityananda megérkezett a gyülekezetbe. And he became very disturbed because he didn't offer respect. Not to him, he wasn't thinking. He didn't offer respect to Lord Nityananda. És persze itt feltűnt neki, hogy ez a bakta nem ajánlotta a tiszteletét, de nem arra gondolt, hogy neki nem ajánlotta a tiszteletét, hanem hogy nem ajánlja a tiszteletét az Úr Nityanandának. And Gunanava Mishra, he just kept offering arti, and Minaketana Ramdas, he just continued with his ecstatic symptoms. És Gunanava Mishra folytatta az áratit, és Minaketana Ramdas meg továbbra is megnyilvánította az extatikus tüneteit. But then there was some kind of misunderstanding that took place between Minaketana Ramdas and Krishnadas Kaviraj Goswami's brother. De aztán volt egyfajta félreértés Minaketana Ramdas és Krishnadas Kaviraj Goswami testvére között. And Krishnadas Kaviraj Goswami approached his brother and he actually he described
he said that my brother, he had firm faith in Sri Chaitanya Mahaprabhu, but he only had an abbas, a dim glimmer of faith in Nityananda. He had some doubts about Nityananda. És leírja Krishnadasz Kaviraj Goswami, hogy a testvérének mély hite volt az Úr Chaitanyában, de az Úr Nityanandával kapcsolatban csak ez az abbász volt, egy ilyen nagyon halovány kis árnyék a hitnek, tehát voltak kétségei az Úr Nityanandával kapcsolatban. And therefore, Krishnadas Kaviraj chastised his brother. És ezért Krishnadasz Kaviraj megszitta a testvérét. You fool! Te ostoba! Don't you know it would be better be an atheist and reject both Chaitanya and Nityananda than to be a hypocrite by accepting one and not accepting the other. És azt mondja neki, hogy még ateistának lenni is jobb annál, hogy az ember elfogadja az egyik urat, az Úr Chaitanyát, de elutasítja a másikat. He said that both Lord Nityananda and both Lord Chaitanya, they are the same supreme personality of Godhead. Mondta, hogy az Úr Chaitanya és az Úr Nityananda ugyanaz az Istenség legfelsőbb személyisége. And he says if you accept one and without accepting the other, he says it's like the philosophy of accepting half a hen. Mondta, hogy ha az egyiket elfogadod és a másikat elutasítod, ez olyan, mint a fél tyúk elfogadásának a filozófiája. That's exactly what Kaviraj Goswami says, right in Chaitanya Charitamrita. Pontosan ezt mondja a Kaviraj Goswami a Chaitanya Charitamritában. What is the half hen philosophy? Mi ez a fél tyúk filozófia? People, they want to take from the hen the eggs, but they don't want to feed it. So they cut off the head. A tyúknak a tojását, de nem akarják etetni. They cut off the head, but you cut off the head and how? De ha levágod a fejét, akkor mi lesz? So he says, if you accept Lord Chaitanya, you don't accept Nityananda, it is like the philosophy of half a hen. Ezért azt mondja, hogy ez a filozófia, hogy valaki elfogadja az Úr Chaitanyát, de nem fogadja el az Úr Nityanandát, ez olyan, mint a fél tyúk filozófia. So Krishnadas Kaviraj Goswami chastised his brother in this way. És Krishnadasz Kaviraj Goswami így megszitta a testvérét. Because he didn't give proper respect to Miniketan Ramdas. Mert nem ajánlott megfelelő tiszteletet Miniketan Ramdasnak. Because he didn't see that Miniketan Ramdas represented manifestation of Lord Nityananda. Mert nem látta, hogy Miniketan Ramdas az Úr Nityananda megnyilvánulását képviseli. And so that night, in a dream, Lord Nityananda appeared to Krishnadas Kaviraj Goswami. Ezen az éjjelen Krishnadasz Kaviraj Goswami álmában megjelent az Úr Nityananda. And when he saw Lord Nityananda, he was dressed in valuable silks, clothing. És amikor látta az Úr Nityanandát, akkor értékes sejmeket viselt. He was carrying a stick. Kezében bot volt. Had a turban on his head. A fején turbán. His teeth were red, chewing betel. A fejei pirosak voltak a bételtől. He was surrounded by cowherd boys. Tehénpásztorok vették körül. And the cowherd boys, they were carrying buffalo horns and flutes and sticks. Akiknek bihajkürtjei és botjai voltak. Because actually, Lord Nityananda, he's in the mood of a cowherd boy. Mert az Úr Nityananda egy tehénpásztor fiú hangulatában van. And in fact, he is, just as Lord Chaitanya had his intimate associates who appeared with him when he appeared, Lord Nityananda had his intimate associates who appeared with him, and they were previously all cowherd boys. És épp úgy, ahogy az Úr Chaitanyával együtt megjelentek az ő bensőséges társai is, az Úr Nityanandával is eljöttek az ő bensőséges társaik, akik korábban tehénpásztorok voltak. Krishnadas Kaviraj Goswami describes him as Dvadasa Gopala. The 12 Gopals from Krishna Lila, the cowherd boyfriends like Sudam, Sridam, Subahu. They all became intimate associates of Lord Nityananda. Krishnadasz Kaviraj Goswami úgy írja, hogy 12 gópa megjelent az Úr Nityanandával, ezek a fiúk mind eljöttek vele. So, anyways, he saw Lord Nityananda manifest in this way. Minden esetben látta az álmában, ahogy így megnyilvánult az Úr Nityananda. And he became very ecstatic, Lord Nityananda appearing to him in this dream. És nagy extázis tapasztalt annak köszönhetően, hogy az Úr Nityananda megjelent az álmában. Kaviraj Goswami even explained before describing all this, he said, please forgive me, I really shouldn't speak about this openly. És még mondta is Krishnadasz Kaviraj Goswami, hogy elnézést kérek, igazából nem szabadna erről nyíltan beszélnem. Because some people, sometimes they think, oh, dream.
Mert vannak, akik néha azt gondolják, hogy hát egy álom. When people write about their dreams, so he said, I really shouldn't be writing about how it's very confidential how you appear to me in a dream, but I do so because I'm so bound to glorify Lord Nityananda. Hogy ez egy olyan belsőséges dolog, hogy megjelentél az álmomban, de muszáj előírnom, mert ez a kötelességem, hogy írjak az Úr Nityanandáról. So then Lord Nityananda told Krishnadas Kaviraj Goswami, he was quite pleased for having spoken so strongly to his brother about him. Az Úr Nityananda mondta, hogy nagyon elégedett volt Krishnadas Kaviraj Goswamival, annak köszönhetően, hogy olyan erőteljesen beszélt a testvérével. And he pointed to him, he said, immediately leave this place and go to Vrndavana. És így mutatott a kezével, és mondta, hogy azonnal hagyd el ezt a helyet, és menj el Vrindavanba. When Kaviraj Goswami woke up from his dream, he didn't even wait 5 seconds. Amikor Kaviraj Goswami felébredt az álmából, még 5 másodpercet sem várt. He immediately left that place and he went to Vrndavana. Azonnal elment Vrindavanba. And of course there in Vrndavana he got the mercy of the association of Nityanandastakam Swami and many of the associates of the Lord. És persze Vrindavanban megkapta Nityanandastakam és az Úr más társainak a társaságát. He got the mercy of, who is it that he went before? It's Garland that came to him when he was requested by Haridas Pandit to compose Chaitanya Charitamrita, the pastimes of Lord Chaitanya. And he went before the deity, and the deity's garland came off, and the garland was put around his neck, and that was his inspiration for composing Chaitanya Charitamrita. Korábban ugye Haridas Panditnál volt, és ott a Murtinak a füzére leesett, amit ő megkapott, és ezzel volt ez a kérés, hogy írja meg a Chaitanya Charitamritát. Anyways, so just as I'm looking at the clock, it's already 9:15. I know I'm supposed to end. I'll end in a few minutes. 5 minutes. Tudom, hogy most már meg kellene állnom, hogy 5 perc múlva abba hagyom. So, anyways, yeah, we still have to talk about how Lord Nityananda is the root of devotional service. Tehát beszélünk arról, hogy az Úr Nityananda hogyan az odaadó szolgálat gyökere. We'll speak about that on Sunday. Majd erről vasárnap beszélünk. He's Mula Sankarshan. Mula Sankarshan is actually, he's the first expansion of Lord Baladev. Mula Sankarshan az Úr Balaram első kiterjedése. Just as Balaram is actually described as the reservoir of all the living entities, the Krishna Parashad, the eternal associates of the Lord in the spiritual world. És Balaram az eredete minden élőlénynek a lelki világban. They're all emanations coming from him. Minden kiterjedésnek ő a forrása. All those who are in Dasya Ras, Sakya Ras, Vatsalya Ras, Shanta Ras, they're all coming from Lord Balaram. Akik Shanta, Dasya, Sakya, Vatsalya Rasában vannak, ők mind az Úr Balaramból áradnak. Of course, those who are in Madhurya Ras, they are coming from Srimati Radharani. És persze azok, akik a Madhurya Rasában vannak, ők Srimati Radharaniból But his terjednek. first manifestation is the Mula Sankarshan, from whom actually all the associates of the Lord who are in the Mathura and Dwarka are manifested. De az első kiterjedése Mula Sankarshan, akiből megnyilvánul az összes társ, akik Mathurában és Dvárakában And he élnek. further expands as Mahasankarshan, És aztán tovább kiterjed, mint Mahasankarshan, from whom all the associates in Vaikuntha manifest. akiből az összes vajkuntai társ nyilvánul meg. Who further expands as Karanadakshay Vishnu, Kshirodakshaya Vishnu, Aki aztán kiterjed, Garbhodakshaya mint Vishnu. Káradakassály Vishnu, Garbhodakassály Vishnu, Kshirodakassály Vishnu. So Lord Balaram is the actual Mula Sankarshan, and Lord Nityananda is none different from Lord Balaram. Tehát az Úr Balaram igazából Mula Sankarshan, és az Úr Nityananda nem különbözik az Úr Balarámtól. This is part of root of devotional service, but we'll go on to that more descriptively. Ez része annak, hogy ő az odaadó szolgálat gyökere, de majd erről fogunk tovább beszélni. But he personally manifested as Nityananda. Ő személyesen megnyilvánult az Úr Nityanandaként, And I wanted to read what Srila Bhaktisiddhanta has said. I'll just read that. el akartam olvasni, hogy mit mondott Srila Bhaktisiddhanta, hogy ezt megnézzük. He was explaining, he said,
he was questioned by why at present do we not find such good behavior in your Vaishnava society? Az volt a kérdés, amit feltettek neki, hogy miért nem találni manapság szép viselkedést a Vaishnava közösségben. And Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur says, everything is lost by the influence of time. És Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur azt mondta, hogy az idő hatására minden elveszik. Whatever Mahaprabhu taught is now distorted. Amit Mahaprabhu tanított, az mára eltorzult. Nowadays people are passing off as Vaishnava Dhamma religion. Manapság az emberek úgy tesznek, mintha Vaishnava Dharma vallást követnék. Business, De közben üzletet csinálnak, adultery, házasságot törnek, cheating, csalnak, and deceiving people. és becsapnak másokat. Once while speaking this truth, the author of Sri Chaitanya Bhagavat, Thakur Vrndavana, Egyszer ennek az igazságnak a kimondása közben Thakur Vrndavana, amikor a Chaitanya Bhagavatot mondta el, he manifested the pastime of being harassed. megnyilvánította azt a kezdelést, hogy zaklatják őt. What to speak of him, even Thakur Vrindavan's worshipable Lord Nityananda appeared to be harassed. Nem hogy csak őt, de még az ő imádott urát, az úr Nityanandát is zaklatták. We find a hint of this in Thakur Vrindavan's writings. Találunk erre utalást Thakur Vrindavan írásaiban. He does not always describe everything elaborately, Nem mindent fejt ki részletesen, but often he gives some hints when he tells of different incidents. de gyakran tesz utalásokat különböző eseményekre. Because Nityananda Prabhu preached pure Vaishnava Dhamma, Mivel Nityananda Prabhu a tiszta Vaishnava Dharmát prédikálta, there was no shortage of people willing to criticize even him. nem volt hiány olyan személyekben, akik még őt is hajlandóak voltak kritizálni. That is why every now and then Vrndavana writes, Ezért írja Vrndavana időnként, Tabe lati maron tara sirera upahare. I kick on the head of such a person. fejbe rúgom az ilyen embert. One can just imagine how much harassment Lord Nityananda received. Az ember elképzelni se tudja, hogy mennyit kritizálták az úr Nityanandát. For Thakur Vrndavana to write statements like, Hogyha Vrndavana Thakur ilyen kijelentéseket tett, Rakshasa kalam ashritya. Demons taking advantage of Kali Yuga have taken birth in Brahmin families. démonok a Kali Jugát kihasználva Brahmanák családjában születtek meg. And svapakam eva nekshita. If a person born in a Brahmin family is a Vaishnava, a non-devotee, one should not see his face. És hogyha egy brahmana családban született személy nem Vaishnava, akkor nem szabad az arcát se nézni. Exactly as one should not look upon the face of a Chandala. Épp úgy, ahogy nem szabad egy Chandala arcát nézni. As he described the characteristics of Lord Chaitanya. Ahogy leírta az úr Chaitanya jellemzőit, Those people even leveled baseless accusations against Vrndavandastakam. ezek az emberek még ilyen aljas kijelentéseket tettek Vrndavana Thakurral kapcsolatban is. So Vrndavandastakam, as we said many times in Chaitanya Bhagavat, he spoke very strongly about people who would even suggest or doubt or criticize Lord Nityananda because they can only see him from an external point of view. Tehát ahogy említettük, Vrndavana Thakur sokszor erőteljes kijelentéseket tett azokkal kapcsolatban, akik kételkedtek az úr Nityanandával, vagy kritizálták őt. Because after he met Chaitanya Mahaprabhu in Navadvip, Mert miután találkozott az úr Nityanandával Navadvipben, Chaitanyával, before that he was traveling to many sacred places of pilgrimage. ugye azelőtt az úr Nityananda különböző zarándok helyekre But vándorolt. after he came to Navadvip and met Lord Nityananda and Lord Chaitanya, De miután Navadvipbe jött és találkozott az úr Chaitanyával, thereafter he began manifesting his Avaduta Lila. utána elkezdte megnyilvánítani az Avaduta liláját. And how he manifested in so many ecstatic ways of how he induced people to take up the chanting of the holy name of the És Lord. különböző extatikus módszerekhez folyamodott, hogy rávegyen különböző személyeket arra, hogy énekeljék az Úr szent nevét. So this is something about
his Avaduta Lila. Tehát ez a néhány dolog az ő Avaduta And lilájára. how one should be very, very careful to not question him when they hear things about Lord Nityananda's ecstatic behavior as an Avaduta. Nagyon óvatosnak kell lennie, amikor hall az Úr Nityananda exotikus viselkedéseiről Avadutaként. He was not subject to these social norms. Nem követte a társadalmi normákat. And he would do many things in his ecstasy. Sometimes even all his clothes would come off his body when he would dance. És extálisában mindenféle dolgot csinált. Néha, hogy táncolt, az összes ruhája leesett róla. He would do many wild things. Sokféle vad dolgot csinált. Pastimes given in Chaitanya Charitamrita also. Chaitanya Charitamrita leírja ezeket a ketteléseket is. And which we can describe on Sunday. Amikről majd vasárnap beszélhetünk. And anyways, I think we should stop here. And we'll speak a little more on Sunday about Nityananda's pastimes. És vasárnap majd beszélünk többet az Úr Nityananda ketteléseiről. Any quick questions? Van valakinek kérdése? Ugye az Úr Nityanandának a teszélyét szeretném. He wants to know about the color of Lord Nityananda's complexion. I've seen it said in different places. Különböző helyeken mást olvastam. But as far as I know, it's white, whitish De úgy complexion. tudom, hogy fehéres színű. Most evidence I've seen is that his complexion is whitish. A legtöbb bizonyítékot arra találtam, hogy fehéres a színe. Yeah. Any other question? Ugye van ez a Nityanandastakamban ez a, hogy olyan, mint a Gastyamuni, aki elnyeli az ismétlődő születés és a viccelnyet, hogy ennek milyen metaforikus jelentése. There is a part of the... Bhagastya Muni? I don't know. I don't know. I really don't know why. I'm sure there's an answer, but I don't know. Does anybody know? You know? Most of the other things I can give evidence to. A legtöbb dologhoz tudok hozni valami bizonyítékot, de ezt nem tudom. Okay. Thank you. Close the pub. Köszönjük a Dinesh Asszony Maharaj ki!